Nagy meglepetés volt a civil kategóriában győztesnek lenni a Nevetnikék Alapítványnak, ugyanis nem tudtak arról, hogy jelölték őket az idei Made in Pécs díjra. Nagy megtiszteltetésnek tartják ezt az elismerést. Én azt gondolom, hogy legalábbis a legtöbb visszajelzést azt azért kapjuk, hogy nagyon kitartóak voltunk, tehát nem adtuk fel, ugye végsőkig küzdöttünk ezért a házért, és talán ezt is értékelik, mi meg azt értékeljük, hogy egyre többen lettek mellettünk így a kampány során, és hogy ez itt tényleg egy ilyen nagy közösségi összefogás eredménye. Úgyhogy ez az, ami igazán hálával tölt el, és talán ez a díj igazából csak ezt prezentálja. Köztudott, hogy a klinika Nyár utcai épületéből ki kell költözniük hamarosan, ezért nagyon sok támogatással, összefogással sikerült megvásárolniuk Pécsen, a Bajnok utcában található házat, amely a gyermeklékával éppen szemben található. Ennek felújítása után beköltözhetnek és folytathatják jótékony, önkéntes munkájukat, amelynek során beteg gyerekek kórházban töltött napjait teszik szebbé, elviselhetőbbé. Mi a beteg gyerekekért szeretnénk nagyon sok mindent megtenni, ugye egyrészt vannak olyan önkénteseink, akik bejárnak a kórházba és bábóznak, bűvészkednek, zenélnek, mesét mondanak nekik, bármi, amivel el tudják terelni a figyelmüket, hogy éppen hol is vannak. A kortermi mesefalfestések is hozzánk köthetőek, illetve a pécsi interaktív mesefalat is mi csináltuk, és itt a házban pedig egy játékkészítő műhely lesz, tehát saját kezüleg készítünk ökojátékokat a gyerekeknek, amiket viszont örökbe hazavihetnek. A Város magazinja 8 kategóriában osztott ki elismeréseket, plusz a közönségdíjat. A Made in Pécs díjak odaítéléséről kizárólag a szerkesztőség tagjai döntöttek.